Roma. Sziasztok, ez itt a Roma News magazin műsora, ahol ma nem kisebb feladatra vállalkoztunk, mint hogy rangsorba állítjuk a legjobb hazai cigány származású zenészeket, pontosabban azt, hogy kik a legjobb énekesek, énekesnők a YouTube-on. A nézettségek és számok alapján egyértelműen látszik, hogy a magyar YouTube zenei szintén kiemelkedő helyet foglalnak el a cigány zenészek, amit most mi be is bizonyítunk nektek. Magát a listát cigány származású brit tudósok által kifejlesztett algoritmus alapján állítottuk össze, amely így néz ki. Először is vesszük a zenész saját csatornáján legnézettebb klippet, amiben egyedül van az előadó, majd ehhez hozzáadjuk a feliratkozók számának 10-szeresét. Így kapjuk meg azt az index számot, ami alapján sorba állítottuk a listát. De nézzünk is egy példát, hogy jobban megértsétek. Vegyük a fiatal cigány együttest, a Hamkohamot, akinek a legnézettebb klipje 7,7 millió és 23 ezer feliratkozóval rendelkeznek. Így 7,93-as az index számuk, ami alapján sajnos nem fértek fel a listára. Tizedik helyen végzett a mindenki által jól ismert Lessi László Csaba, azaz Ele Junior. Szociológusok kimutatták, hogy a 90-es évek óta nem született olyan cigány gyerek, aki ne Ele Juniorra nőtt volna fel. Ami persze ránk is igaz. Ezért is lehetséges az, hogy a csatornájának össznézettsége meghaladja 100 milliót, ami ezzel így a 30. legnézettebb csatorna Magyarországon. Annak ellenére, hogy a mai napig senki nem tudja, hogy mit jelent ez a raga muffin, vagy micsoda. Muffin. Valami olyasmi. 9. helyen végzett GVM, akit személy szerint én nem igazán ismerek, de az algoritmus alapján itt a hely a legjobbak között. Hát ezt nézzétek el Timinek, hiszen ő még reggelente mindig Steve Wonderre élek. GVM-ről annyit kell tudni, hogy az Elcsábítottát című trackjével futott be, aminek klipjével követte a hip-hop előadók által jól kedvelt, a fiú énekelve követi a lány forgatókönyvet. Burai Krisztián nem bírt a vérével, és sok évnyi kitartó munkájának köszönhetően mára elismert zenész és zenei producernek számít a szakmában. Olyan nagy alakokkal dolgozott együtt, mint Dérhené, vagy Young G, Mario, Michael Jackson, Janet Jackson, Phil Jackson, a Jackson 5-val. Komolyan olvastam a neten. Mindig igaz a tét, nem? 7. helyzet lett Yang Ji alias WWBC. Yang Ji, ahogy kiszabult a való világ világából, neki látott a karrier építésnek, aminek az eredménye 88 milliós ötnézettségű YouTube csatorna lett, ahol még mások karrierjét is segítette. Érdekesség még Yang Ji-ról, hogy a világ 10 legsármosabb cigány gyerek listáján 3. helyezést ért el. 10,6-os indexel Mario stabilan áll a 6. helyen, mint a svájci frank. Mario közel 2 év alatt épített fel egy olyan csatornát, amelynek első 6 videóklipje átlagosan 6 milliós nézettséget produkál. Mario még azzal is példát mutat, hogy a klipjének 96,4%-ában barátnő a főszereplő Varga Alexandra, aki a méltán nívós Roma News 10 legszebb cigány listáján is 5. helyezést ért el. Az 5. helyzet lett Horváth Tamás, aki miután szakított Raullal egy csatornát indított, ami másfél év után 55 milliós megtekintés ért el a YouTube-on. Horváth Tamás nem csak a YouTube világában, hanem tavaly a TV-ben is bemutatta, mit is tud, hiszen a Star Wars Star című műsort meg is nyerte, aminek eredményeképpen országos ismerettségre tett szert a fiatal cigány előadó. A listánkon csak 4. helyezést ért el Pápa Joci, de a tavalyi Eurovíziós Dalfesztiválon való szereplésével örökre beírta magát a magyarországi cigány zenészek históriás könyvébe. Az Eurovíziós Dalfesztivál történetében ő volt az első roma származású énekes, aki képviselhette az országot. A lista bronzérmeseként a hazai könnyű zeneipar egyik legnagyobb alakja, Karamell végzett. Karamell szerelmes dalai. Több százezer magyar lánynak, több százezer magyar fiúnak,
450 észak-amerikai turistának, a máltai szinteszolgat önkénteseinek és Sarka Katának segített átvészelni a szakítás utáni nehéz időszakot. Köszönjük, Karamel! A lista második helyezettje, aki egyben a legjobb női előadó is, Nótár Méri. Nótár Méri hatalmas rajongótáborral rendelkezik, 131 000 feliratkozó, több mint 150 milliós nézettség a csatornáján, amivel Magyarországon a 17. jól halljátok, a 17. legnépszerűbb YouTube csatornának számít. Emellett meg se tudunk szólalni. Kis Grófó! Nem kell senkinek bemutatnunk Kis Grófót, hiszen az elmúlt években a magyar popkultúra ikonikus alakjává vált a bulibáró. Ennek tiszteletére pedig hallgassunk meg egy számot a királytól! Ennyi lett volna már a Romanyúz magazin műsora. Ha tetszett a lista, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, osztátok meg amit szoktatok csinálni a gombokkal. Így van, és a videó végére pedig nyugodtan írjátok meg kommentbe, hogy kit gondoltok ti a legjobb cigány zenésznek, énekesnek, mi úgysem olvasuk el. Így van, sziasztok!